Négy Zsoltika. Ne énekelje, hanem mondjad, hogy mi. Hogy a való világból kinek szurkolsz. Évikének. Melyiknek? A Székelyhelyűnek. Évikének. Miért? Tudom ki az. Hogy néz ki? A Székelyhely szomja jó. Igen? Igen? Mennyire jól szomja? 24-25 centi. Ez szomja. De vállalnád? De vállalnád? De vállalnád? De. Mint? De volt az előszképp. Zsolti bácsi előszképp. Utána még az csilluk. Nem, várj. De akik kiment a való világból, Igen? azt is tudom, először. Hogy is hívták? Hogy jó, nem tudom, hogy ez Zsófi? Zsófi. Na. És akkor azt mondom, hogy Alekot bevállalnád? Kit? Alekot bevállalnád? De, ott van Laci is. De Alekot bevállalnád? De, Mit csinálnál vele? meg van Laci-re. Alekot! Alexu. Alekot! Alexu. Alekot! Alexu. Alekot! Alekot! Alekusz. Alekot! Alekusz. Alekot! Alekot! De bevállalnád? Bevállalnád? Igen. Benyomnál neki? Be. Mennyire? 2 centire. Mélyebbre mondjad már. Hogy kiegyenesedne? Úgy egyesenek, mint a bicska. Kiegyenesedne? Igen. Mennyire? Hát 25-26. Mint kicsit most meg van gördülve, mint egy Nem, be kell kérdőjel. pumpálni. Mint egy kérdőjel úgy meg van gördülve. Igen, fölök. Benyomnál neki kiegyenesedne? De. De kiegyenesedne? Igen. Ordítom, hogy hogy? Azt mondja, hogy valami görög valaki. Az Alekosz. Alapul. Az. A gyerek ágyűjtjük. De benyomnál neki? Be. Meleg szarig? Kettőt a szakába. Meleg szarig? Igen. Olivérnek? Igen is. Annak is? Igen, fölök. Jazzinek? Jesszenek minden, csak átszor engem. Rágeszem el. Rá. És Giginek? Igen, fölök. Annak is? Annak minden. Jaj, szívem, kiszakad. Igen, fölök. Bármelynek benyomnál? Be mindennek. Állnak ennek. Még Stól Andrásnak? Annak is hazzanak a szemem, de kecskének. Akkor majd benyomlak a sit. Ja! Benyomlak a sitten neki. Nem megyek el. Még egyet.